A pályokat. Na. Még ilyet mondom, most nem azért most megy a felvétel megy, hanem csak tudja róla. Nézd. Mondja arrébb egy kicsit. Na. Ide le a vízbe. Nem lehet, Ide nem tudod? Dehogy nem, de nézd. Aha. Hát tegnap nem volt. Nem, de hát ez nem, de most látom. Nézd, ilyen csomókban vannak. De ott vannak hogy ott mondjam. pároznak. Nézd, már egymás után mennek. De nem találj meg. Hogy zúg a víz. A szárnycsapkodás valami. Nem lehet ilyet jönni, mi nem látom ilyet. Ezek zúgnak ennyire? Ezek. A szárnycsapkodásai. Ez a millió egyezer. Azt jön neki, nézd, a kezemre repült-e. Nézd, el van a kezem. Kezemre repült. Nézd, na, hagyd menjen. Mehet. Na tessék. Még ilyet nem láttam. Nézd ide, sáros az arc. Hát most mit csinálják vele?